református énekkar 2000 őszén alakult. Rendszeresen fellépnek az egyházi ünnepeken, valamint falunapokon és esküvőkön is. Énekelnek zsoltárokat, dicséretet, ezek feldolgozásait, kánonokat, kórusműveket, ifjúsági énekeket. Az énekkar jelenleg kizárólag női tagokból áll. Létszámuk változó, 15-25 fő. A Bótrágyi Református Énekkar tagjai alkotják a Hegyi Művelődési Ház Bokréta hagyományőrző csoportját is, amely formációval népdalokat, népdalfeldolgozásokat, fonó és tolfosztó estet adnak elő. A kórus vezetője 2001-től Tóth Katalin, a Bótrágyi Református Egyház organistája, alsó tagozatos tanítónő. Előadásukban először egyházi énekeket, majd megzenésített verseket hallhatnak. Szólót énekel Fejes Krisztina. Én vagyok. Elején.
Nem voltam. Mikor a hírek,